Malaga előtt találtuk ezt a helyet. Itt áll boxikánk. És nagyon sok lakóautós van itt. Egy kis lakóautós park, egy pihenőpark. Itt vagyunk közvetlenül a tengerparton. Azt ígérték már, hogy esni fog az eső, és nagyon elszomorodtunk, de szerencsére nem esik. Úgy döntöttük, hogy megyünk és sétálunk egy kicsit, és megmutatjuk, hogy hol is vagyunk most pontosan. A kis boxikánk, és megyünk le rögtön a partra. Már hogyha Gufi is beleegyezik. Már hogyha Gufi is beleegyezik, mert ő inkább a galambokat üldözik. Gufi! Gyere! Nagyon sok lakóautó van itt. Mindenféle országból jöttek. De az biztos, hogy Malaga melletti részen vagyunk. Ez a kilátásunk. És ott van Malaga. Vissza akartam menni, mert először egész hétre esőt mondtak az időjárás alapján, de szerencsére süt a nap, aminek nagyon örülünk. Ez egy free parking hely, ami azt jelenti, hogy nem kiépített lakóautós. Itt a tengerparton szabadon lehet parkolni. Vannak ám itt szépen nagyon szuper kis lakóautók, vannak kisebbek, nagyobbak. De Boxi a legszuperebb. Boxi a legszuperebb. Igen. Ő az ott hátul, a mi kis boxikánk. Jaj. Ő. Így is még egy félig a falnak parkolunk. 155 watttal tölt a szolárpanel, ez nem tudom mit jelent, de 6 amperrel tölt visszafele, úgyhogy hűtő megy. Bármi más is, ami még megvan. Tehát pluszba vagyunk, nem mínuszba. Aminek nagyon örülünk, ugyanis, hogyha nincs napfény, akkor az energia az így. Persze, napfény nélkül az esőbe is reggel, amikor felteltünk, még azt írta, hogy egy nap és 22 óra. De hogyha 5 napig lesz eső, és nem süt ki a nap, akkor attól az nem sokat segít, hogy... Gufi! Jó. Megindult? Ez volt az a pillanat, amikor Gufi úgy nekiindult a galambok után. Látott a kezemben a kis mócsing ezt a bigyót? Gufóca imádja a galambokat. Gufi, stop it! Figyelj! Amit már eddig is tapasztaltunk, és nagyon nem tetszik nekünk, hogy Spanyolország eléggé szemetes. Nagyon sok szemetes ki van téve, a maga a konténer, de akármerre megyünk, mindenhol tele van szeméttel, ami kevésbé tetszik nekünk. Igen. És az emberek nem szólnak már... össze a kutyagumit sem. Nem. Mi hozzuk a kis zacskót, de itt van rajta a kis kutyagumi gyűjtőnk. Igen. De nagyon sokan meg nem szedik össze a kutyagumit. Ez a felső sétány. Úgy látom, lehet lent is menni, majd visszafelé ott megyünk, vagy meglátjuk, hogy hogy sikerül. Én pedig arra vagyok kíváncsi, hogy vajon mi lehet itt ezen túl. Mert már érdekel, hogy mit lehet látni, ha eljutunk odáig. Nézzétek csak! Gyere, Gufóca! Gyere, Gufóca! És ez az a kilátás, amiért elmásztunk idáig. Lemenni a tengerpartra. Én szeretnék lemenni a tengerpartra is.
Gufó már elfáradt egy cseppet, de mi találtuk ezt a kis piknikező helyet. De milyen jól néz ki, nem? Itt a pálmafák alatt. Hú, de szuper kis hely. Gufóca, gyere erre! Ez a víz kb. Olyan hideg, mint Angliában bármelyik legfogóbb. Hát mit találtál? A csibuszt. Engedd vissza, nem? Ó, egy csiga. Csigabiga! Engedd vissza. Még ez nem csak az. Ez még él, úgyhogy visszarakom annak. Gyere, Gufó! Az történt egyébként tegnap, hogy nem találtuk meg a GoPro-nkat, valami oknál fogva. Hát amikor bepakoltunk boxiba, akkor csak így ilyen sietősen behajigáltunk minden, és nem találtuk meg a GoPro-t. Ezért vettünk egy másikat, de aztán meglett a másik GoPro is, és most már van kettő. Nem baj, ez most még az új. Úgyhogy nem is tudom, hogy milyen lesz a felvétel, mert sok beállítást nem eszközöltünk rajta, csak így elindultunk vele. Annyiból ez jobb, hogy újabb, ugye, és most látom, hogy milyen közel tartom magam, hogy a távol. A másikkal mindig volt olyan probléma, hogy vagy túl közel tartottam, vagy így tartottam, mert ugye ezt nem lehetett látni. De szuperül lehet látni. A nagy tök fejem kitölti az egész képet. Hogy? Hatalmas kagylógyűjtőhelyre bukkantunk Gufival, nézzétek már! Tele van minden kagylóval, akkorát, mint a tenyerem. Szuper, szedünk itt belőlük jó is. Sokat. Nem tudjuk, hogy mire. Olyanok vagyunk most, mint a gyerekek a gesztenyével, hogy szedik, de nem tudják, hogy miért, csak így szedjük. Ó, de szuper! Skubi! Ah, milyen durván nagyok! Strand mellett nagyon sok helyen látunk ilyen kis, az előző parton is volt, ilyen zuhanyzó. Hogyha... Mitől vizes van, benne víz? Nem tudom, nézd meg. Van benne víz, nagyon szuper, lemoshatod a lábadat a homoktól. Használjuk is a kis lábmosót. Andris lemossa a lábát, miután megsétált a tengerben. Meg tele van a keze. Ó, darázs meg iszik, látod? A gyűjtött erekjékkel. Nem csak a kezem, még a zacskó is, de legalább háromszor ennyi ott maradt. Úgyhogy most visszamegyünk boxihoz, és hozok egy nagy tatyót. Ki tud valamit, mit lehetne ezekből csinálni? Csináljuk már belőle valamit, valaki, aki ilyen nagyon ügyes, mert mi amúgy nem értünk semmihez, meg nem vagyunk művészek se. De olyan szépen, csak így magukban is. Ha van valami jó ötletetek, hogy mit lehet a kagylókból csinálni, írjátok meg kommentben, kíváncsian várjuk. És gyűjtünk egy kis kagylót, és készíteni is fogunk belőle valamit. Remélem tudtok valami szuper ötletet mondani nekünk. Menjünk itt alul, nem? Aha, menjünk itt alul. Oh,
szomszédunknak, ott van a kék törölközővel, neki meg egy madara van, egy belga bácsi, vagy legalábbis a rendszám az autón, az azt nem feltétlenül belga, ő meg madárral jön-megy útközben, nem kutyával. Ennyi volt a sétánk a Malaga melletti tengerparton, illetve meg is mutatom itt látható Malaga városa is, ahova szeretnénk ellátogatni hamarosan és megmutatni azt is nektek. Ha érdekesnek tartottad a videót, kérlek dobj egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni a csatornánkra, hogy ne maradj le a további videókról sem, mert folyamatosan jelentkezünk. Szép napot!